Erőteljes Fujitsu Celsius H760 gamer és tervezői munkaállomás laptop. A japán minőség megtestesítője. A Fujitsu Celsius H760 egy erőteljes és sokoldalú laptop, amely nem csak a profi felhasználóknak, hanem mindenki számára ideális választás. Nem csak tervezőknek, és gráfikusoknak és gamer felhasználóknak ajánlott, hanem mindenkinek, akár azoknak is, akik csak erős és megbízható laptopot keres otthoni használatra. Az Intel Core i7-6820HQ processzor és a 32 GB DDR4 RAM kombinációja gyors működést biztosít minden felhasználási területen. A 512 GB SSD tárhely gyors rendszerindítást és alkalmazásbetöltést tesz lehetővé, elegendő teret biztosítva a nagy méretű fájlok számára. A Dual VGA setup, az Intel HD 530 és a Nvidia Quadro 2004 GB grafikus kártyák professzionális gráfikai teljesítményt nyújtanak. A 15,6 Full HD kijelző tiszta képet ad, míg a Bluetooth kapcsolat növeli a felhasználók kényelmét. Minden Fujitsu Celsius H760 laptop ingyenes szállítással és garanciával érkezik, azonnali használatra kész állapotban. A Fujitsu Celsius H760 tökéletes választás mindazoknak, akik egy sokoldalú, magas teljesítményű laptopot keresnek. Nézze meg ezt a kivételes munkaállomást a nanipc.hu oldalon. Laptop, számítógép, monitor ingyenes szállítás, garanciával, az ország legkedvezőbb áraival várjuk. Termékeinkben megbízunk, ezért 30 napos pénzvisszatérítési garanciát is vállalunk. Akár átvételkor is fizethet, gondosan bevizsgált termékek, azonnali használatkészen, előtelepítve érkezik önhöz. És ne feledje a szlogenünk, nanipc.hu. Csak kapcsold be és használd!